Sziasztok! Ez itt a Kisember a Nagy Endúron című sorozat. Az én nevem Rece. Sziasztok! Ez most egy rendhagyó rész. Ma nem motorral fogok foglalkozni, hanem egy eszközzel, méghozzá a CarProRide-dal, ami hála Istennek megérkezett. De mi is ez a CarProRide? Egy olyan gyártó, aki 12 éve foglalkozik autóipari elektronikával, autorádióval, autós navigációval és vezetési rögzítővel. Androidos autorádiók, különböző márkájú autókhoz alkalmas autorádiók. Vannak neki több termékei, egydínos, kétdínos, MP3 lejátszói, MP5 lejátszói. A CarProRide-ot magát 2016-ban hozták létre. A céljuk az, hogy tényleg magas színvonalú és jó minőségű terméket csináljanak. Üzemükben 200 mérnök, 3000 dolgozó dolgozik. Mindöt termékük egy egész jó magas színvonalat képvisel. Nos, a CarProRide ez egy olyan eszköz, ami képes a telefonod képét kivetíteni egy kijelzőre. Tulajdonképpen egy telefontükrözésről beszélünk. Nézzük, mit tehet a doboz. Na. Egész pofás kis dobozt találunk. Itt a tetején az eszközről egy kép. Itt, hogy van felszerelve a motorra. Itt az, hogy mikre képes az eszköz. Itt azt szemléltetik, hogy vízhatlan, IP67. És itt van néhány leírás. Oké. Miket tud ez az eszköz? Egyrészt ki tudod tükrözni a telefonodat. Akár iPhone-od van, akár Androidod, mind a kettőt képes kezelni, és tökéletes minőségben kezeli őket. Ezen kívül tudsz vele zenét hallgatni, tudsz vele tenni külön SD kártyát, az SD kártyára tehetsz filmet, amit megnézhetsz, nyilván nem vezetés közben. Nos, így első ránézésre én ezt eldöntöttem, hogy ezt le fogom róla venni. Ez egy ilyen napellenző, de szerintem teljesen értelmetlen, hogy rajta legyen. Egyrészt, másrészt pedig az a probléma, hogy a bekapcsoló gomb az itt található. És ha ez a shield rajta van, akkor nagyon nehéz hozzáférni a gombhoz. Ez mondjuk így első ránézésre negatívumnak hathat. Egy kicsit engedjétek meg, hogy beszéljek arról, hogy egyáltalán hogy is került hozzám ez az eszköz, meg hogy miért. A helyzet az, hogy amikor én először láttam ezeket a hirdetéseket, mert nagyon sok ilyen hirdetést láttam, akkor azt gondoltam, hogy hát ez egy hülyeség, ennek semmi értelme. Most ott van egy telefon, amivel tudsz navigálni, most még a telefon mellé legyen egy másik eszközöd. Teljesen fölöslegesnek gondoltam azt, hogy még egy eszközt rátegyünk a motorra, még egy hibaforrás, és ez így nem lesz jó. Aztán viszont egyik reggel az jutott eszembe, hogy mi megyünk a Pamír Highway-re, Gyömöz barátommal, és ott nagyon-nagyon szélsőséges időjárási viszonyoknak leszünk kitéve. És ami szerintem igazándiból problémát jelent a telefonnal való navigálással kapcsolatban, az a túlmelegedés. Amennyire jól tudom, a kazakh részen lesznek a legnagyobb hőségek, ott 40-40 fok fölötti hőmérsékletre számíthatunk augusztusban. És hát ott azért előfordulhat az, hogy a telefon túlhevül, olyankor pedig kikapcsol, meg leveszi a fényerőt, annyira, hogy nem látsz belőle semmit. És ez volt az a motiváció, ez volt az az indító gondolat, ami miatt én elkezdtem gondolkozni azon, hogy a CarProRide az esetleg egy jó megoldás lehet. És hát a gondolatot tett követte, írtam a CarProRide-nak, hogy érdekelne az eszköz, és szeretném, hogyha tudnának támogatni egy ilyen készülékkel. Hihetetlen korrekt a cég, ezt el kell, hogy mondjam. Néhány napon belül létrejött a megállapodás. Ennek során én kaptam egy eszközt, ingyen, használhatom, viszont készítenem kell videókat az eszközről. És én megmondom őszintén, hogy ennek örömmel állok elébe, mert
Az egészen biztos, hogy csak és kizárólag azt fogom elmondani, amit valóban tapasztalok az eszközzel kapcsolatban. Mint ahogy az előbb említettem, például az, hogy itt van rajta ez a napellenző, és a bekapcsoló gombot alig tudod elérni, ez már egy negatívum, és nem fogom az ilyeneket nyilvánvalóan vék alá rejteni. Miért rejteném? Hát az a lényeg, és szerintem az ő szempontjukból is az a fontos, hogy tisztességes, valódi információkkal lássuk el a leendő vevőiket. Nos, miért is választottam én ezt az eszközt? Ahhoz, hogy ezt el tudjam nektek pontosan magyarázni, egy kicsit távolról kell, hogy kezdjem. Jó néhány éve motorozom, és igazándiból navigációkat 2019-ben kezdtem el használni. Az első ilyen navigáció, amit vettem, az egy TomTom volt. Azt akkoriban azért vettük, mert készültünk Mongóliába a barátommal, és nézegettük a Garmin meg a TomTomot. A kettő közül azért esett a TomTomra a választásunk, mert úgy hirdették az eszközt, hogy világtérképpel van ellátva. Ez mind nagyon szép és nagyon jó, és természetesen benne volt az árában a világtérkép. Nagyon örültünk neki, innentől kezdve minden oké, le lesz fedve az egész utunk. Igen ám, de amikor megérkezett a TomTom, az csak akkor derült ki, amikor kicsomagoltuk, meg frissítettük a térképeit, hogy gyakorlatilag Grúziától keletre, egészen Mongólián túlig, tehát hogy nagyjából Japán térség, Ázsia, Korea, meg ezeket a részeket beleértve, a köztes részekre nincsenek térképek. És ez egy dolog, hogy nincsen az eszközön térkép, ami nagyobb probléma, hogy utólag sem lehet megvásárolni. Hát innentől kezdve aztán jól meg voltunk lőve, mert azért vettük a TomTomot, hogy elmenjünk Mongóliába, és csak éppen Mongólia nem volt rajta, meg a köztes országok, Isztánok, meg ezek. Ugye készültünk volna a Pamir Highway-re akkor is, és hát ezek a szakaszok ezek nem voltak benne. Szóval most kávézgatok, és itt a kedvencem, TomTom. Újra kivabrált velem. Grúzia, Örményország, Azerbajdzsán térkép nem elérhető. Nem lehet letölteni, nincs rajta ilyen opció. Törökországban készült felvételt, amin éppen bosszankodok, hogy elindultam, itthon elfelejtettem lefrissíteni a térképet, és akkor döbbentem rá, hogy például Grúzia, Örményország és Azerbajdzsán, ahova akkor készültem, nem is volt rajta, és nem is volt letölthető. Hát ennyit a TomTomról. Teltmúlt az idő, a TomTommal ugye elégedetlen voltam, főként emiatt, és akkor vettem egy Garmin, mert a Garmint ezt agybafőbe dicsérték. Megmondom őszintén, nem vagyok egy műszaki zseni. És a Garminnal az volt a problémám, hogy egy fantasztikusan jó eszköz a Zumo XT, de úgy érzem, hogy túlságosan sok mindent tud, és éppen azt, amire nekem kellene, semmi másra, csak a szimpla, normál navigálásra, arra azért nem volt teljesen jó, mert képtelen voltam normálisan útvonalat tervezni vele. Elmagyarázták többször, hogy így, úgy, amúgy, ide klikkelsz, oda klikkelsz, ezt csinálsz, azt csinálsz, de valahogy nem akart ez a dolog nekem összejönni. Az egyik legnagyobb bosszantó dolog számomra az volt benne, hogy ha megadtam neki átmenőpontokat, nyilvánvalóan településneveket, akkor ez a nyomorult mindig be akart engem vinni a központba. Állítólag az XT2-n ezt már kiküszöbölték, tehát most már, ha megadod neki az útvonalat és átmenőpontokként meghetsz egy várost, akkor már nem akar a központba bevinni. Nem tudom, ezt én nem ellenőriztem. Elegem lett az egészből, azt mondtam, hogy francba a navikkal, ott van a telefon online, mindig elérhető. Ha van mobilnet szolgáltatásod, akkor tulajdonképpen ott a kezedbe a térkép. És hát nyilván lehet offline üzemmódban is használni a telefonokat. Szóval most itt tartok, 2024-ben, ez az első év, amikor telefonnal fogok navigálni, és hát az előbb elmondottak alapján rendben van, telefonnal navigálok, de mi van, ha az extrém hőmérséklet, extrém magas hőmérséklet okán a telefon nem bírja a terhelést, és akkor ugye itt lesz nekünk ez az eszköz. Bízom benne, hogy jól fog működni. A Pamir Highway-es utunk után készíteni fogok egy videót, ami kizárólag a CarPlay-ról fog szólni, és ott fogom összefoglalni, elemezni az extrém körülményeket. Milyen extrém körülményekre számíthatunk?
Hát egyrészt ugye a nagyon magas hőmérséklet, a nagyon hideg, hiszen 4500 méter fölé fogunk fölmenni hágókon, legalábbis egy hágó mindenképpen 4500 méter fölött lesz. Ott azért meglehetősen hideg lesz, éjszaka is hideg lesz, és természetesen a vízállóság is egy nagyon nagy kérdés ezeknél az eszközöknél. IP67 besorolású, tehát elviekben ennek bírni kell bármit, amit víznél kaphat. Meglátjuk. Erről szól ez a dolog, hogy valóban működik, vagy nem működik. A CarPride-dal történt egyességünk arról is szól, hogy ha vásárolsz egy ilyen eszközt, és az én promóciós kódomat megadod, ami nagyon szimplán csak annyi, hogy a rece, akkor kapsz $50 kedvezményt. Azt gondolom, hogy ezt is érdemes kihasználni, hiszen semmit nem kell érte tenned, csak beírod ezt a promókódot, és már egyből kevesebbet kellett fizetned. Ezért biztatlak benneteket, hogy használjátok ezt a promókódot, vegyétek meg az eszközt, amennyiben tetszik, és higgyétek el, hogy nem fogtok benne csalódni. Nézzetek meg minél több ilyen videót, mint az enyém, így lehetőségetek nyílik arra, hogy eldöntsétek, hogy szükségetek van rá, vagy nincs. Én hiszek abban, hogy jelen pillanatban a hagyományos navigációknál jobb a telefonnal történő navigálás. Nyilvánvalóan ennek is vannak árnyoldalai, mint említettem a túlhevülést, de ezzel az eszközzel talán ez kiküszöbölhető. Na, hát nem akartalak benneteket fárasztani a felszereléssel. Végülis ez teljesen szimpla, egyszerűen működik, meg a bekötés. Azt gondolom, hogy fontosabb azt látnunk, hogy is működik az eszköz. Nézzétek meg azt, hogy ha ráadom a gyújtást, akkor milyen gyorsan áll fel a rendszer. Most ráadtam a gyújtást. És látjátok, már fel is állt. Nézzük meg, hogy ha párosítani akarom a telefonomat a navigáláshoz, akkor mit kell tennem. Megnyomom a Settings gombot. Itt látjátok a párosított eszközöket, amik nincsenek párosítva. A telefonomon megnyitom a beállításokat, Bluetooth. Itt látjátok, hogy a Sena és az iPad-en van párosítva már, és itt már automatikusan felismerte a CarPride-ot. Erre ráfrissítek. Látjátok, meg is találták egymást. Párosítás, engedélyezés, CarPlay használata, tehát már ezt is azonnal tudja. Ott már ki is jelezte. Hihetetlen mennyire gyors ez az eszköz. Innentől kezdve csatlakozott a rendszer. Visszamegyünk a beállításokból, és nézzünk egy Google Maps-et, és mint látjátok, már működik is. Ennyire egyszerű a beállítás. Amit még szeretnék nektek megmutatni, az pedig az, hogy hol tartom a telefonomat. Ugye az új BMW-ken van egy ilyen lehetőség, mint látjátok, oda be van dugva az USB csatlakozó, és a telefon pont belefér így ebbe a tartóba, töltővel együtt. Képernyőt kikapcsolom, elhelyezem a telefont a telefontartóban, innentől kezdve folyamatosan töltődik. Lecsukom, mint látjátok, ez egyébként vízhatlan. A telefonnak mindegy is lenne egyébként, mert a telefon az önmagában vízhatlan, de a csatlakozó az nem az. Ezt így lecsukjuk, ez rendben is van. Két eszköz összeköttetésben és működik. Nagyjából ennyit szerettem volna nektek elmondani a CarPride-ról, meg a beállításokról. Azt gondolom, hogy ez teljes mértékben meggyőző, hogy mennyire egyszerű használni ezt az eszközt. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a részt. Köszönöm szépen a figyelmet. Iratkozz fel a csatornámra, és nyomjál rá a kis csengő ikonra, hogy értesülj az újabb részekről.